Mindenekelőtt köszönöm szépen a meghívást szép Magyarországra, amit szívesen elvállaltam volna. Egyszer voltam Budán és Pesten is, amikor átmentem a hídon, mégpedig úton voltam Romániába egy mentőautóval, hogy mentem egy betegért. Akkor mentem át ezen a szép városon, és remélem, hogy ezt hamarosan bepótolhatom, és hamarosan személyesen is meglátogathatlak. Mert ez a szép ebben az egész megbetegedésben, hogy nagyon sok nagyszerű embert megismertem, és embereket, akiket egyébként az életemben, akiket soha nem beszéltem volna az életemben. És igen, köszönöm. Köszönöm szépen a részvételedet, és ahogy már korábban említettem neked, a te előadásod témája az, hogy felelős személyek mit tehetnek aránytalan intézkedésekkel szemben. Ezzel kapcsolatban neked sok tapasztalatod van, mert te vagy a legelső közül az egyik, aki Németországban felszólalt az aránytalan intézkedések ellen. És nagyon sok mindent szerveztél, sok mindent tettél. Kérlek, egy pár dolgot osszál meg velünk ezzel kapcsolatosan, tanácsokat, hogyha adnál. Köszönöm szépen. Nos, igen, kedves kolléganők és kollégák, a legfontosabb mindenek előtt, hogy nálunk orvosoknál van a kulcs ahhoz, hogy ezt az egész dolgot megszüntessük, mert az emberek bennünk orvosokban bíznak, ez azt jelenti, hogy ránk bízzák az életünket, bennünk bíznak meg, hogyha nincsenek jól, velünk osztanak meg titkokat, amiket másoknak sem mondanak el. Egy nagyon nagy felelősségünk van, és sajnos sok kollégánk és kolléganőnk nincs tudatában a felelősségnek, illetve nem értik meg, hogy itt történik valami. Egy fontos téma a félelem. A félelem az instrumentum, amivel a kormányaink a tömegeket irányítják. Ez azt jelenti, hogy félelmet generálnak, és olyan kijelentéseket tesznek, amik tudományos vizsgálat alapján nem állnak meg. Az én sikerem, ha így mondhatom, és az, amit mindig újból e-mailekben és beszélgetésekben hallok, az emberek azt mondják nekem, hogy köszönöm szépen, elvette a félelmemet. És ezt hogyan csinálom? Majdnem naponta fölvettem egy videót, és elmagyaráztam a görbéket, elmagyaráztam, hogy mi tulajdonképpen egy PCR-teszt, elmagyaráztam, hogy ez a PCR-teszt semmit nem mond el arról, hogy egy ember betege vagy egészséges, csak arról árulkodik, hogy kis nukleinsav részecskéket találunk-e, amiket aztán sokszorosítunk, és ezek talán a SARS-CoV-2 vírushoz is tartozhatnának. De itt egy új entitással van dolgunk, és végeredményben nem is lehetünk biztosak abban, hogy ez a kis részecske nincs benne másban is. Németországban volt a példánk egy vágóhiddal, ahol a végén kiderült, hogy a tesztek először is manipuláltak voltak, másrészt hamisan pozitívak. A sokat megosztott videót láttuk, a tanzániai elnöknek a videóját, ahol motorolajtól kezdve délgyümölcsökön át a legfurcsább dolgokat teszteltek koronára, és egy pozitív eredményhez jutottak. Az egész történet nem vicces, hanem azt mutatja meg, hogy ez a teszt nem valid, és ezt tudják a gyártók is. Ezért azt is mondják a gyártók, hogy ez a teszt nem alkalmas, hogy megállapítsuk, hogy valaki betege, vagy fertőző, vagy hogy egy hamis pozitív teszttel van a dolgunk. Ehhez jön az is, hogy elmagyarázom naponta, miért is van egy összefüggés a tesztek száma és az eredményük között. És ezt nagyon egyszerűen csinálom. Ezt mindig ahhoz hasonlítom, hogy azt mondom, hogy ha valaki bemegy az erdőbe málnát gyűjteni, akkor kijövünk egy bizonyos mennyiségű málnával. De hogyha egy órát bemegyünk az erdőbe egyedül, hogyha nem egyedül, hanem pár baráttal megyünk be az erdőbe, akkor valószínűleg, hogyha sok barátunk van, 4-szer annyit gyűjtünk.
De ez nem mond el semmit arról, hogy összességében mennyi málna van az erdőben. Valamikor egyszer csak elkezd fogyni a málna az erdőben, és akkor talán szedret szedünk helyette, amik nem érettek még. Ezek a hamis pozitív tesztek. És minél kevesebb málna van az erdőben, annál több szedret szedünk majd, mert málnának tartjuk őket. Ez nagyon fontos, hogy megértsék az emberek ezt. Utána megmutatom nekik a grafikákat, olyan grafikákat, amik nálunk Németországban közösen gyűjtünk. Időközben youtuberként kell beszéljünk magunkról. Gyakorlatilag egy youtuber community lettünk, és szeretnék most valamit mutatni. Látod ezt? Ezeket az analíziseket és grafikákat? Nagyszerű. Ez az adatbázisunk, amivel dolgozunk másokkal együtt, és mindig nagyon egyszerűen értelmezhető számaink vannak. Egyrészt, amiket a Robert Koch Intézet ad nekünk, a másik oldalon ezt összevetjük minden alkalommal az esetszámokkal. És itt valami nagyon félelmetes dolog történik. Látjuk legalábbis, hogy Németországban a német kormány kb. 7. hó 6-ától belekezdett abba, hogy növeszti az esetszámokat, mégpedig teljesen aránytalanul. Természetesen most a pozitív PCR-tesztekkel utána kell menjenek ennek a számnak, és hogy az egészet megint relativizálhassuk, egész egyszerűen 1000 tesztre kell visszaszámoljunk. És ott látjuk azt egészen pontosan, hogy semmi nem történt. Nincsen esetszámnövekedés valójában, hanem itt egy szándékos, a média és a politika által gerjesztett laborpandémiánk van. Éppen ezért publikálnak számokat, de eldugják a számokat egyúttal. És a mi feladatunk orvosként az, hogy megmutassuk ezeket a számokat. Nálam a rendelőben mindig jelen vannak ezek a bőrbék, és egész egyszerűen bemutatom, hogy milyen hatással volt például a lezárásoknak, illetve a maszkviselési kötelezettségnek. És megmutatom nekik, hogy itt egy illúziónak dőltek be, hogy nem volt soha egy halálos pandémia jelen. És beszélgetésekben és e-mailekben mindig megállapítom, hogy az emberek félnek, és el kell vegyük a félelmüket, és el kell vegyük a félelmüket afelől is, hogy azt hiszik, hogy mi olyan forradalmárok vagyunk, akik meg akarunk buktatni egy kormányt, akik bolondok. Tehát meg kell nekik mutassuk, emberek, amit mi csinálunk, az tudomány. És az, amit a Robert Koch Intézet csinál, illetve nem csinál, az is tudomány. Tehát itt aránytalanul járnak el. Most veszünk egy pillantást Magyarországra, és itt is látni fogjuk, hogy az új fertőzések számán, hogy itt is megnőttek a tesztelések számai. Sokkal nehezebb hozzájussunk a Magyarországi értékekhez. Látjuk, hogy ezek a számok nem teljesen konzisztensek, és láthatjuk, hogy igen nagy a skála, amin mozognak az értékek, és Magyarországon ugyanúgy nincsen második hullám, mint egy máshol sem látható második hullám. És ennek valószínűleg az az oka, amit Susharit Bhakti az előadásában mond, mert ezt nagyon elementárisnak tartom, ez a háttérimmunitás, ami valószínűleg nem, mint ahogy eddig gondoltuk, antitestekre épít elsősorban, tehát IgM, IgG-re, hanem limfocitákon keresztül adott. És ez nagyon izgalmas, mert most 2 tanulmány létezik, ami be tudta bizonyítani, hogy az emberek 80%-ának létezik egy háttérimmunitása. És ezzel mindannyian rendelkezünk ilyen immunitással, ilyen nyárimmunitással rendelkezünk. Ezt el kell mondani az embereknek, először is, hogy nem vagyunk veszélyben, hogy ebben a megbetegedésben meghalljunk, hanem minél tovább tart ez a COVID-19 történet, annál kisebb a valószínűsége, hogy megnőnek az esetszámok. Tehát, hogyha minden lezárást és korlátozást megszüntetnénk, és lenne egy második hullám, akkor sem érhetné el soha az első hullám mértékét. És most jön az a képbe, amit én már régóta kérdezek. Hol van az arányosság?
Hol van a politika arányossága, amikor kormányok országokat zárnak le, amik tudományosan nonszenszek számítanak, és most ebben a második hullámban abból kell kiinduljak, hogy eleve a lakosság 80%-a rendelkezik egy immunitással. Mert ez a 80% háttérimmunitás már 5 évvel ezelőtt megvolt. Véradók vérmintáit vizsgálták meg limfocitákra, keresztimmunitásra a SARS-CoV-2-vel szemben. Ez gigantikus. Felismerték. Ez azt jelenti, hogy most, hogy aktív volt ez a vírus, és sokan szembesültünk vele, vagy szembe kerültünk vele, de azt jelenti, hogy nincsen kockázat. Az emberek félnek, hogy meg fognak halni, el kell vegyük ezt a félelmüket. Azért, hogy egy normális érzékelésbe kerülhessenek vissza. El kell nekik mondani, hogy eddig sem féltek az influenzától, nem féltek eddig a herpesztől, a hepatitisztől, vagy bármitől is. Az utolsó nagy pánik hullám az AIDS idején volt, ki beszél ma az AIDS-ről, kéne róla beszélni. Kéne gyermekekről arról beszélgetni, hogy ha először fekszenek-e valakivel, akkor használjanak óvszereket. El kéne nekik magyarázni, hogy nem csak ilyen megbetegedések léteznek, hanem sok más fertőző betegség létezik. De a fiatal emberek ezt se értik meg. Fiatal emberektől megkérdeztem, mi van, hogyha egy új barátnőd van? Először csinálsz vele áll egy vértesztet, miért megcsokolod, vagy mi most a stratégiád? Hogy lesz ez a jövőben? És hogy ezt a félelmet, ezt kell elvegyük az emberektől, és ez sikerült nekem, és ezt ezáltal tudtam megcsinálni, hogy stoikus nyugalommal mindig újból és újból elmagyarázom nekik, hogy mi van, újból és újból mindig ugyanazt, és mindig elmondtam, hogy figyelj ide, nincsen ok arra, hogy aggódjál. Ezekből és ezekből az okokból kifolyólag. És el kell nekik magyarázni, hogy a maszkok, ami az arcukon hordanak, nem védenek a vírusok ellen, ez tudományosan így van, orvosilag. Úgy repülnek át a vírusok, mint a kerítésen a légy. De a dolgok, amik a testünkből ki akarnak menni a szervezetünkből, azok megragadnak a maszkban. A rossz levegő, amitől meg akar a szervezetünk szabadulni. Nem csak széndioxid van benne, azt még relatíve jól elboldogul vele az ember. Ezt minden műtő, sebész tudja, hogy aki 3-4 órát műt egy ilyen maszkban. De ez nedves lesz alatta, rossz lesz a levegő, és minél hosszabb ideig tart a műtét, annál kevésbé szívesen beszélek, és ezek minden dolgok, amiket ismerünk. Ezzel szemben most olyan maszkok vannak a piacon, amik nem alkalmasak, amik nem hitelesítettek, nincsen DIN-normájuk, és megengedjük, hogy az életünket határozzák meg ezek a maszkok. Ha figyeltétek, hogy mi van most Fehér Oroszországban Lukasenkoval, láttátok, mi van ott? Szóval, amit Lukasenko úr mondott, ami most Madagaszkárban kiderült, hogy arra kényszerítették őket, hogy hamisan pozitív teszteket publikáljanak. Tehát úgy néz ki, hogy politikailag akartak ezek a dolgok, ezek a korlátozások, mégpedig korrupción keresztül. Ezek olyan dolgok, amik most igazán elkezdenek körbe-körbe menni. És ezért nagyon fontos, ki kell használjuk a hatalmunkat, mint orvosok, hogy minden nap 5-6-7-8 embert fölvilágosítunk erről, és ezeket az egyszerű grafikákat fogjuk, és megmagyarázzuk ezek alapján, hogy mi is történik itt. Akkor ezt megértik az emberek. Ha csak azt mondjuk, hogy ez hazugság, vagy hazudik valaki, azzal semmit nem érünk el. Az embereknek egyszerűen el kell magyarázzuk, mi egy PCR-teszt, mit mond ki, mit nem mond ki, mik a számok aktuálisan, ez oké az aggodalomra, hogyan védhetjük meg magunkat. Hogyan védhetjük meg magunkat, mint minden fertőző betegségnek, kicsit távolságot tartunk, kezet mosunk, a könyökünkbe tüsszentünk, és kész. Ám ha egy ember nem beteg, akkor a nyálkahártyányán sincsen kimutatható vírus, vagy baktérium, vagy kórokozó. És akkor egész egyszerűen nem beteg. Akkor sem, ha 1000-szer pozitív a tesztje, ahol talán még egy kis maradék nukleinsav van,
Ezzel senkit nem fog megfertőzni. Ezt mi tudjuk, sok kollégánk ezt nem tudja, de a mi kollégáink, hogyha szépen, nyugodtan és tárgyalagosan beszélünk velük, tapasztalataim alapján, akkor hagyják magukat meggyőzni. És relatív kevés ellenszelet kaptam a nyilvános médiától is, mert mindig ilyen tárgyalagosan mutatok be mindent. Néha van, amikor kicsit keményebb a történet, de általában nagyon tárgyilagosan mutatom be ezeket a dolgokat. Légy szíves, csináljátok ezt mindannyian így, akkor sokkal többen vagyunk, vagy sokkal többek vagyunk, mint egy magyar, vagy egy német egészségügyi intézet. Oké. Tehát felvilágosítás, minél szélesebb körben, és információkat adjunk át a kollégák számára. Ez a te üzeneted. Azt hiszem, hogy ez a kulcs, és ezt megélem a gyűléseken is, a tüntetéseken is, a rendőrök részéről is, akik hallgatnak minket. És a rendőrök végighallgatják ezeket a beszédeket, mert hiszen nincs más dolguk. Egyedül ezzel is nagyon-nagyon sok mindenkit elérünk, nagyon sok rendőrt, egész egyszerűen azokat a rendőröket, akik ott állnak. És azt mondják, hogy hát ezek nem is hülyék, nem is mondanak ezek őrültséget, ezek olyan dolgokat mondanak, amik egész egyszerűen igazak. Sokszor tapasztaltam, amikor kikapcsolták a kamerát a tévéstábnál, amikor azt mondta a kameraember, hogy ez az első értelmes interjú, amit az utolsó 6 hónap alatt hallottam. Meggyőzött. Csak így működik ez. Nagyon nyugodtan, nagyon tárgyalagosan. Az orvosi kompetenciátokat vessétek be, használjátok ki, és mondjátok el, hogy itt olyan orvosokról van szó, akik gondolkodnak. Nem olyan orvosok vagytok, akik a világkormány megoktatását szeretnék. Én legszívesebben orvos lennék megint. De amit orvosoktól kéne megkérdezni, akik félnek, hogy miért is lettek orvosok. Tehát, hogyha egy orvos elkezd vírusoktól félni és baktériumoktól, haló, mi vagyunk a COVID-19 antitestek. Ez a feladatunk. Új betegségeket felkutatni, megérteni, pácienseket megvizsgálni, hogyha mi félünk, akkor saját magunkat is megfertőzzük, mert az immunrendszerünk erre nem alkalmas. Akkor orvosként sem vagyunk alkalmasak. Igen. Jó végszó. Nagyon köszönöm, Bodo. Sok sikert kívánok nektek. Igen, köszönöm. Fogok jelentkezni, hogy milyen volt. Nagyon köszönöm, és sok sikert neked is, köszönöm. Sok erőt a munkádhoz. Egy kulcs személy vagy. Köszönöm szépen. Minden jót nektek. Szia.